A június 17-től augusztus 31-ig tartó időszakra hirdette meg a 2014. évi ebösszeírást az önkormányzat a Pakson tartott ebekkel kapcsolatban. A felmérés megszervezésére törvény kötelezi a városházát. Az ebösszeírás valamennyi ebb tulajdonos számára kötelező, aki Paksváros közigazgatási területén ebet tart. A célja egy adatbázis létrehozása, amelyre törvény kötelezi az önkormányzatokat, csak úgy, mint az ebösszeírás, tehát az adatbázis alapját képező összeírás megtartására 3 évenként. Legutóbb körülbelül 10 éve zajlott ebösszeírás Pakson. 2012-ben lépett életbe az a szabályozás, ami indokoltá tette az idei számlálást. Az adatlapon minden adatot közölni kell a házi kedvencekről és a házőrzőkről is. A zebre vonatkozóan a zeb fajtáját, a zeb színét, a zeb hívónevét, tehát a zebnek az azonosító adatait, illetve az eb oltására nézve bizonyos adatokat, amik a zeb oltási könyvébe szerepelnek, úgy, mint az oltást végző állatorvos neve, az oltás időpontja és számos egyéb adat, valamint a mikrochip, melynek beültetése az állatok az ebek számára kötelező, a mikrochip adatait is meg kell adni az eboltási könyvébe szereplőknek megfelelően. Az ebösszeírási adatlapot minden paksi háztartásba eljutatta az önkormányzat, és letölthető a város honlapjáról is. A dokumentumot a határidő lejártáig a polgármesteri hivatal portáján kihelyezett gyűjtőládába kell visszajuttatni, vagy az ebösszeírás@paks.hu e-mail címre megküldeni. Fontos, hogy az adatlapokat ebenként kell kitölteni.